Ez a Figyelj Magadra podcast. Én Háver Varga Marian vagyok. Beszélgető társaimmal a testi, lelki, szellemi egészség témáit járjuk körbe. Izgalmas életutak, sorsfordító változások, betegségek és gyógyulás történetek mentén. Gyere velem te is, biztosan megszólít majd valamelyik beszélgetés. Sziasztok, ez a Figyelj Magadra podcast. Én Háver Varga Marian vagyok. Köszöntöm mai vendégemet, Schneider Ferenc reflexológus természetgyógyászt, a Holistic Pulsing magyarországi meghonosítóját és oktatóját. Szia, Feri! Szervusz, Marian! Én is köszöntöm a hallgatókat, illetve nézőket. Sokszor találkoztunk már, nagyon régóta ismerjük egymást, igen. És azon gondolkodtam, hogy készültem erre a mai találkozóra, hogy még annyi kérdést nem tettem föl neked, pedig már annyi mindenről beszéltünk, de hát egy kifogyhatatlan tárháza a kínai medicina, az alternatív gyógyászat, az emberiség tudásának is, és hát a te pályádon is újabb és újabb tapasztalatokkal, minden egyes újabb oktatott csoporttal jön egy újabb szelete a tudásnak. De azt javaslom, hogy mégiscsak ugorjunk vissza az időben, nagyjából 2 évtizedet, körülbelül azóta élsz itthon, ugye? 21. éve, igen. 21. éve. 2004, pontosan nem tudom, mert az egy folyamat volt, még jártam ki Ausztriába dolgozni, de olyan 2004-től lehet, azt hiszem, számolni az itthon létemet. És ezzel együtt a Holistic Pulsing megjelenését Magyarországon is, hiszen Ausztriából hoztad haza, ott volt a mestered, vagy ott is volt mestered, akitől átvetted ezt a rendszert tulajdonképpen. Kezdjük akkor tehát a Holistic Pulsinggal, vagy Pulsinggal, ugye attól függ, hogy milyen nyelvterületen járunk, amely nagyon sok területről táplálkozik. Az ős gyökerek, ha fogalmazhatok így, mégiscsak Ausztráliához és az őslakosokhoz kapcsolódik, de aztán nagyon sokan finom hangolták ezt a rendszert. Amikor te kapcsolatba kerültél a Holistic Pulsinggal, akkor mi volt az első nagy aha élményed, amire azt mondtad, hogy ezt nekem tudnom kell? Tulajdonképpen ez nekem azon a képzésen, tanfolyamon volt, amin én is részt vettem már, mint tanuló. Egyik hölgy, akin én kezeltem, illetve én gyakoroltam, az egy olyan zokogásba tört ki, hogy nagyon megijedtem. És akkor jött mindjárt a mesterem, a Richard, aki megnyugtatott, hogy ne ijedj meg, Feri, ilyen gyakran előfordul. Az embereknél, amikor túl sok minden el van folytva, és az akar onnan kijönni, aztán nem engedik, aztán megint akar, és akkor eljön egy pont, amikor kitör, mint egy bomba, amikor fölrobban. Hát és olyankor sokszor van az, hogy egy ilyen nagy sírás, zokogás kíséri ezt a blokkoldódást. Na hát ez akkor volt az első, és akkor azt mondtam, hogy hát én ezt csinálni akarom, ezt meg szeretném úgy tanulni, hogy minden csinyát, binnyát tudjam. Persze aztán azóta rájöttem már, hogy ilyen nem létezik. Mikor kérdeztem a mesteremtől, hogy te Richard, mondd, hogy tudnám én ezt tökéletesebben csinálni? Azt mondta, hogy Feri, ezt nem lehet tökéletesen csinálni, a teljességre törekedjél, és valóban ez az igazság. Teljesen ott kell lenni, teljes szívvel, lélekkel csinálni, és akkor szokott általában jól működni. A Holistic Pulsing, ha valaki nem ismerné ezt a fogalmat, egy nagyon finom stresszoldó technika voltaképpen, jól fogalmazom meg, ugye? Ha nem azt akarom mondani, hogy Holistic Pulsing, és azt sem akarom mondani, hogy lélekmasszázs, mert ez így terjedt el itthon, akkor nyugodtan mondhatom azt, hogy ez egy stresszoldó, feszültségoldó, lazítási technika. Ez a finom ringatásból, pulzálásokból tevődik össze. Valójában hasonló dolgot csinálunk, mint az anyukák a kisbabájukkal. Ugye sír a kisbaba, mit csinál anyuka? Fölveszi, elkezdi dajkálni, ringatni, és egyszer csak megnyugszik a kisbaba, és akkor elalszik, és jól érzi magát. Hát a felnőttekkel is tulajdonképpen ezt csináljuk. Ennek a technikának a hatásmechanizmusa, vagy a hatása, ez nem fejeződik be kisbabakorba, hanem ez tulajdonképpen elkísér minket életünk végéig. Ugyanis amikor valakit elkezdek így ringatni,
viszonylag rövid idő alatt egy módosult tudatállapotba kerül. Ez egy olyan, majdnem mint egy alvás, olyan állapot. Mindenképpen az agyműködése csökkent, tehát a frekvenciája kisebb lesz, és egy ilyen relaxált állapotba kerül. És hát itt kezdődik a csoda, aztán amikor kinél mi, hogyan, tehát nyílik a tudattalan, és jöhetnek fel olyan emlékek, elfojtott érzelmek, amiknek valójában kint volna a helyük, vagy hát fel kellett volna már régen dolgozni, mert legtöbbször ezek az elfojtások, ezek okozzák az embereknek a nyavajáikat, mondjuk hiszebben betegségeiket, igen. Tehát problémáikat, lelki problémákat. Nagyon sok orvos foglalkozott ezzel a módszertannal, többen is hoztak változásokat a különböző fogásokban. Kiemelném itt dr. Browningot, aki egy izraeli orvos volt, és aki egyébként a viszonylag végleges rendszert is ugye a nagy közönség elé tárta, vagy legalábbis azt mondják, hogy ő nagyon egységbe foglalta ezt. Ő például sajnos már nem él, de a honlapján ugye azt olvastam, hogy olyan fizikai elváltozások esetén is segíthet a holistic pulsing vagy pulsing, amelyekre akár a modern orvostudomány is azt mondja, hogy bizony ott azért nagyon sokféle terápia, meg gyógyszeres kezelés és egyéb is szóba jöhet, a pajzsmirigy betegségtől kezdve komoly emésztési problémákon át nagyon sok mindennel foglalkozhat a kezelő. Te, amikor elkezdted finom hangolni, és egy kicsit magadra is hangolni a lélekmasszást vagy holistic pulsingot, mi volt az első felfedezésed, amikor már itthon te magad alkalmaztad és tanítottad? Lépjünk vissza egyet az elejéhez annak, amit mondtál. Tovi Browning, ő egy oszteopata orvos volt. Tehát oszteopátiával, magyarul a csontokkal foglalkozott, és ő abból az irányzatból építette föl, gyakorlatilag ezt úgy hívjuk ma Magyarországon, hogy lágycsontkovácsolás. Tehát ő alapvetően a kis és nagy izületek korrekciós kezelésével foglalkozott. Ő is rájött arra, amit én is megtapasztaltam az évek alatt, mert ugye ezt az irányzatát is csináltam hosszú ideig, hogy minden izületi problémáknak a hátterében a feszültség van. Tehát amikor az izmok és szallagok befeszülnek, ők elhúzzák az izületeket különböző irányba. Tehát akkor most még mélyebben kell egy picit belemennem, tudjuk, hogy bipolárisak vagyunk. Az egyik oldalunknak más a polaritás, mint a másik oldalunknak. És attól függ, hogy kinek milyen jellegű problémája van, az a feszültség azon az oldalon fog befeszüléseket okozni, és abba az irányba fogja elhúzni az izületet. Na most annélkül, hogy ezt a feszülést ne oldanám ki, annélkül nem nagyon lehet a helyére tenni az izületet. És hát erre való igazából az akupresszúra, tehát amikor a csatornákon, vagy hát idegen szóval meridiánokon áramló energiát, abban jön létre egy blokk, és ezt a blokkot, ha tudom oldani, akkor a szövetek, a test, tehát a fizikai test energiához jut, és akkor tud kilazulni az izom vagy a szallag, ami azt az izületet elhozza másik irányba. Én ugye már Ausztriában kezdtem kezelni, tehát az intézetben voltam, mint hát vendégterapeuta, vagy hát szóval ott kezdtem a kezeléseimet Bécsben. Aztán amikor hazajöttem, itt folytattam, és hát jöttek különböző problémákkal emberek, és abban, amit én tanultam a holistic pulsingból, Richardtól, abban nem voltak olyan technikák, amik nekem éppen kellettek volna. Mivel, hogy én tanultam reikit, meg már akupresszúrát tanultam, ilyenkor visszanyúltam ezekhez a másik technikákhoz, illetve egy kis pszichológiát, pszichoterápiát is tanultam, és visszanyúltam azokhoz a technikákhoz, amiket én ott tanultam, és behoztam a lélekmasszázs technikájába, és azt vettem észre, hogy nagyon jól működik. Annál a személynél, akinek pont szüksége volt egy ilyen kezelésre. És aztán ezt egyre gyakrabban alkalmaztam, és aztán így vagy legalább 10 fogással, 10 pozícióval gyarapítottam a ma ismert lélekmasszázs technikáját.
És ugye van még egy dolog, ugye én tanultam agykontrollt is, meg pszichoterápiát is egy kicsit tanultam, és ott vannak ilyen úgynevezett szuggeszív technikák, és azokat is belevettem. Ugye, hát te tanultál lélekmaszit, ott van a fül, mikor a fület csak egyszerűen fogjuk, tudod. Na most ugye a fül, ha energetikailag nézem, az az egész testnek a kivetülési területe. Tehát a fülről az egész testet lehet kezelni energetikailag. De hogyha itt az én babám, mert ugye mi csak babákat kezelünk lélekmasszázsról, ha az én babám egy ellazult állapotban van, és én, mint terapeuta, én is egy ellazult állapotba tudok menni, mert egy terapeutának azért ezt gombnyomásra kell tudnia, akkor rá tudok kapcsolódni az ő hullámhosszára, és ott tudok neki üzenni. Gyakorlatilag pozitív állításokban, de csak is a baba, vagy hát a kezelt személy érdekében, és olyankor tudok neki üzenni, tudok segíteni a változásban, amin neki valójában keresztül kellene mennie ahhoz, hogy a problémáit meg tudja oldani. A Holistic Pulsing tehát akkor tekinthetjük úgy, mint egy kvázi alapkezelést, és tulajdonképpen a lágycsontkovácsolás, amit említettél, az a másik irányzat. Ez egy másik irányzata már tulajdonképpen. Ott miről van szó pontosan, és itt ő melletted Brünnhilda. A lágycsontkovácsolás oktatása során például Brünnhilda milyen szerepet játszik? Ő a meridián masszázshoz készítettem, Brünnhildát én rajzoltam meg, ezek azok a bizonyos csatornák vagy meridiánok, és a fontosabb pontok a vezetékeken. Az emelt szintű csontkovácsoláshoz szoktam még használni, hogy így láthatóvá tegyem 3 dimenzióban a hallgatóknak, hogy hol vannak azok az akupunktúrás pontok. És hát ebben az esetben ő nagyon jó szolgálatot tett. A csontkovácsolást azt tulajdonképpen, ha nagyon egyszerűen kellene elmondanom, akkor azt mondhatom, hogy nyújtás, lazítás és kimozgatás erről szól. De mindenképpen a kimozgatást, a nyújtás és a lazítás kell, hogy megelőzze. De az, hogy én egy izmot vagy egy szallagot, egy testrészt nyújtani tudjak, ahhoz viszont az energiaáramlást helyre kell állítani. Na ez a lágycsontkovácsolásnak az emelt szintjén tanuljuk ezt, az alapfokon csak egy kis általános, de már azzal is rengeteget lehet segíteni az emberekkel, a mozgatásokkal van egy-két nyújtás is benne, és akkor utána lehet igazából az adott ízülettel konkrétan foglalkozni, dolgozni. Az elmúlt évtizedekben melyek voltak azok a betegségek, amik nagyon gyakran megjelentek a rendelődben, akár férfiaknál, akár nőknél, és milyen felfedezéseket tettél a betegségekkel kapcsolatban? Mondjuk ilyenre gondolok, hogy például fejfájással biztosan nagyon sokan érkeztek, vagy szexuális zavarokkal, emésztési problémával, fülcsengéssel. Ezekről egy picit mesélj, kérlek. Régen azt mondtam volna, hogy 95%-a a betegségeinknek lelki eredetű, de itt az utóbbi 10-20 évben annyi minden jött még hozzá, ami külső okok következménye, amit lelkileg nehéz kompenzálni. Ezért azt mondom, hogy egy olyan 80-85% az érzelmeink, gondolataink következménye a problémáinknak. Na most kérdezed a fejfájást. Tehát ha most megnézzük itt a kisasszonyt, akkor itt a nyaki részen rengeteg, gyakorlatilag az összes energiavezeték vagy meridián keresztül megy, vagy a felszínén, vagy a felszín alatt. Na most vannak pontok, hogyha mondjuk a szívburok 6-os le lehet venni a kezét, ha a szívburok 6-ost, az itt van ez a pont, nem tudom, látható-e? Itt van ez a pont a csukló fölött 3 ujjnyira, itt van ez a pont, ha ezt nyomod mind a 2 kézen, mondjuk egy percig, utána pici szünet megint nyomod, ez egy általános izomlazító pont, újraélesztő pont is. Például egy ilyen sokkos állapotban lévő embert ezzel lehet oldani.
Ugyanígy lehet a fejfájást is csökkenteni. Vagy van a nyakon hátul a koponya aljánál, hát nehéz őt megfordítani, megpróbálom, a koponya aljánál ez a húgyhólyag meridián, így mutatom, jó? Tehát itt a koponya aljánál ez a húgyhólyag 10-es pontja. Ez is egy lazító pont, ez is egy izomlazító pont, mert sokszor be vannak állva a nyaki izmok, és ezzel lehet őket lazítani, vagy itt oldalt, kicsit oldalabb, itt van mellette az epehólyag 20-as pontja, és azzal is lehet a fejfájást, vagy van még egy pont, a epehólyag 1-es, az pedig itt a halántéknál van. Mutatom, itt jobban látszik talán. Tehát ezt, hogyha nyomod a két oldalt egyszerre, vagy pulzálva nyomod, vagy ilyen helybejárósan masszírozod, akkor ha nem szervi eredetű, tehát ha nem olyan problémáról van szó, ami orvosi megoldást kíván, akkor lehet a fejfájást megszüntetni. Most a fejfájást emeltem ki, de tudom, hogy van egy csomó olyan betegség, amivel egyre fiatalabb és fiatalabb emberek is küzdenek. Akár például mondjuk emésztési zavarok. Bizonyára ezzel is nagyon sokat találkoztál. Igen, hadd térjek még egy pillanatra vissza. Nagyon sok emberrel találkozok, akinek régóta fennálló fülzúgása van, csöng a füle, stb. 90%-ban meggyőződésem, hogy ez a nyaki izmok feszességének a következménye. Ugyanis itt a csigolyák mellett lépnek ki az idegek, amiknek a kompressziója, tehát ha az izmok feszesek, akkor megrövidül az izom. És ha megrövidül, akkor megvastagszik. És ilyenkor tudják az izmok itt a nyaki részen, tudják az idegeket is és az ereket is nyomni. Ha mondjuk egy eret nyom egy izom, akkor olyan állandó, ilyen súgó hangot hall az illető a fejében. Aztán ez fokozódhat erősebben, illetve megjelenhet a fülcsengés is. Na most ezt annélkül megszüntetni nem lehet, hogy ezeket az izmokat ki ne lazítsuk. Muszáj kilazítani. Vannak nagyon egyszerű technikák rá. Én szoktam javasolni, hogy az ágyon hasra kell feküdni, ki kell menni az ágy végéig, és lógatni kell a fejet. Nagyon egyszerű. Lógatni, betesz az illető egy ilyen kellemes, relaxáló zenét, és naponta legalább 15-20 percet lógatja a fejét. Nézd, a fejünk 6-8 kiló általában. Ha ez szabadon lóg, akkor ez olyan hatással lesz ezekre az izmokra, hogy elkezdenek nyúlni. És ennek az lesz a következménye, hogy a csigolyák közt lévő porckorongok is távolodik el a két csigolya egymástól, és húzódik vissza a porckorong. Tehát ez is egy nagyon egyszerű és nagyon hasznos technika. Most, hogy említetted ezt a fejlógatást, eszembe jutott a súlyfürdő. Ahhoz lehetne az embereket. Tulajdonképpen hasonlítani? Ugyanezt csinálják, igen. Aha, igen. Értem. Csak ez nem kell elmenned egy fürdőbe, hanem otthon kicsúszol a francia ágy végére, lelógatod a fejed, arra vigyázni, hogy az állat ne érjen hozzá az ágy végéhez. Jó? Oké. Mert akkor az ott már ellentámaszt, tehát nem éred el a kívánt hatást. Nézzük akkor a már említett emésztési problémákat, amiből meg annyi lehet, tehát a különböző bélproblémák, székrekedés, akkor a reflux, és így tovább. Melyek azok, amikkel a leggyakrabban találkozol? Az egyik kínai gyógyászat szerint az egyik leghatásosabb pont erre a vastagbél 4-es. Az itt van a mutatóujj kézközép csontjánál, ez egy Jolly Joker pont. Ha ezt mind a két kézen masszírozza az ember magának, az nagyon erősen hat, még amit előbb említettem, a karra, a várra, a nyakra, a fejre is. De az emésztésre is hat.
És van a gyomormeridián 36-os pontja, ami a tértkalács alatt van, a két csont találkozási pontjánál van itt egy luk, ez a gyomor 36-os, ő is nagyon-nagyon erősen hat az emésztésre, tehát oldja az emésztést. Gondolom, hogy az epe problémák, a máj problémák ugyanilyen gyakoriak voltak mindig is a te praxisodban is. Igen. Nézd ide, visszább kell itt is lépni egyet, addig, amíg valakinek a lelki problémáit nem oldottuk meg, addig újra termeli a tüneteket magának. Ez csak egy első segélypont addig, amíg tud magán dolgozni, a lelki problémáit meg tudja oldani. Ugye a magyar nyelv az végtelenül bölcs, és kimondjuk mindig, hogy mi a bajunk, csak nem figyelünk rá, hogy mit beszélünk. Ugye amikor valaki azt mondja, hogy hát én ezt már nem tudom megemészteni, ezt a problémát, vagy torkig vagyok vele, vagy a gyomromat nyomja, ilyen hasonló kifejezések, ilyenkor mindig ezek lelki problémákra utalnak. És igazából meg is csinálja magának az illető. Ennek megvan a energetikai magyarázata is természetesen. És az micsoda? Jó, tehát amikor valaki bánatos, szomorú, ugye akkor a szedcsontnál lévő erőközpontját elkezdi blokkolni az energiafelvételt. Ugye ezt hívjuk szívcsakrának. A szív, ugye ő a szedcsonton keresztül a csecsemőmirigynek az energiaellátója, de a szív is kap ebből az energiából. Tehát amikor valaki bánatos, ez alul működik. A szívünknek a párja, ugye a szív az egy tömörszerv a kínai filozófia szerint, a szívnek a párja az a vékonybél. A vékonybél ugye az egy jangos meridián, az pedig nagy mértékben ő intézi az emésztésünket, ha most egyszerűen akarjuk ezt megbeszélni. Tehát, hogyha abban az energiarendszerben egy borulás van, akkor automatikusan az illetőnek az emésztése romlik. Nem kell, hogy másra gondolj, általában kétféle ember van. Aki a ideges, bánatos, az nem tud enni. Vagy zabál éjjel-nappal, pontosan ezért. És mit zabál? Főleg csokit, ugye? Főleg a lányok, mert a pasik azok elmennek valahova, isznak egyet, és félreteszik a lelki problémákat. De a lányok nem ilyenek, ők másképp vannak összerakva. Ők eszik a csokit, ugye, meg a cukrot, meg a tortát, meg a fagyit, meg mindent. És hát ugye ez aztán megint fölborul tőle az egész rendszer. Gyulladásba jön a vékonybél nyálkahártyája. Na, szóval innen már bármi lehet. Több alkalommal is fültanúja voltam, amikor hallgató kérdezte tőled, hogy mi a helyzet a vesével. A vese az nagyon sokakat foglalkoztat, és persze lehet arról olvasni, hogy a vese ugye páros szerv, és ilyen nagyon leegyszerűsítő módon azt szeretik például a női lapok megfogalmazni, na, akkor biztos baj van a párkapcsolattal, de hát ennél azért jóval bonyolultabb dologról van szó. Igen. Ha érzelmileg akarom a vesét boncolgatni, akkor az összes olyan emberi kapcsolatokkal való konfliktusom, nem kell, hogy ez férj-feleség legyen, tehát ez lehet szülő, barátnő, tehát olyan, akire érzelmileg kötődök, olyanokkal való konfliktusom esetén a vese, de nem csak a vese, hanem a többi páros szervnél is ez ugyanúgy megjelenhet. Mert ugye nem vagyunk egyformák, van akinél a vesénél jelez, és van akinél meg mondjuk a petefészeknél, egy hölgynél, vagy a tüdőnél, uram, bocsánat, ugyanez a helyzet. Tehát a páros szerveknél jelez ez problémát. Na most, ha a vesét nézzük, ő egy nagyon minden szervünk fontos, ez nem kérdés, de a vese különösen, ugye azt mondja a kínai filozófia, hogy a leszületésnél hozzuk magunkkal az energiának az ős eszenciáját, és ezt az ember a vesében tárolja. Azt szokták mondani, hogy addig él egy ember, amíg ez az ős energiából van. Amikor elfogy, akkor leáll a szerkezet. És ugye ezzel lehet takarékosan bánni, vagy lehet ugye úgy vele bánni, hogy az ember nem kiméli, és akkor hamarabb elfogy. De hogyan tudom erősíteni a vesét például? Ugye a vesére mondják azt, hogy a vese az a félelem háza.
Tehát az összes félelmeink, szorongásaink, azok a vesének az energiáját is rontják. Tehát mit nem szabad? Hát félni, szorongani. Nyugika lazaság, ezt szoktam mondani. Mert amikor félsz, akkor biztos, hogy blokkolod a vesét. De például ételekkel hogyan lehet erősíteni? Én nem hiszek ezekbe. Tényleg? Tényleg nem. Azért nem hiszek benne, mert hiába erősíted, hogyha a lelki okot nem oldod meg, nem értél el sokat, szinte semmit. Tehát mindig az érzelmeket kell először megoldani. Nézd ide, van egy olyan tanítás, hogy a léleknek nincsenek fizikai szükségletei. A fizikai testünknek vannak fizikai szükségletei. Tehát a lélek mindig uralkodni fog a fizikai test fölött. Illetve hát ő irányítja. És hogyha ő boldogtalan, akkor a test sem fog tudni jól működni. Most, hogy az érzelmeket említetted, eszembe jutott egy korábbi beszélgetésem egy biofizikussal, és beszélgettünk is erről, amikor ez a biofizikus azt mondta, hogy érzelem egyenlő hormon. És erről meg, amit most az érzelmekről mondtál, rögtön eszembe jutott a pajzsmirigy. Milyen tapasztalataid vannak a pajzsmirigy problémával kapcsolatban, amit egyébként jellemzően mindig nőkhöz kapcsolnak, miközben férfiaknak ugyanúgy lehet? Persze. Csak a férfiak könnyebben földolgozzák az érzelmi problémáikat. Vagy elfolytják még jobban. Igen. Ugye elmegy a krimóba, és akkor, de mi a pajzsmirigynek van itt ugye a 5-ös csakránk, vagy hát erőközpontunk. Nézek is rögtön a babára. Nem látod? Nem látom? Nem. Csak itt van előre itt nyílik az érzelmi központja. Ugye a torokcsakra az a kommunikációs központunk. Magyarul azok az érzelmek, amiket ugye az érzelem egyenlő energia. Érzelem egyenlő hormonreakció. Most erre még kitérnék erre a dokira, amit mondott, teljesen igaza van. Minden hormonreakciót egy érzelem indít el. Na most a szanszkrit iratokban már ott van leírva, több 5000 évvel ezelőtt leírták, hogy melyik szervünknek melyik az energiaellátója, melyik csakra, vagy hát erőközpont. A torokcsakra az a pajzsmirigy, mellékpajzsmirigy, illetve az egész felső légutak, tehát a kommunikáció van hozzárendelve. Na most, hogyha valaki a kommunikációját folytja, azaz benyeli azt, amit ki kéne mondania, ezzel az érzelemmel egyrészt hormonreakciót indít el, másrészt pedig a torokcsakráját fogja blokkolni. Az az ember, aki itt gombócot érez a torkában folyton, vagy gyakran, vagy néha, az biztos, hogy nem mondott ki valamit. Ezzel kapcsolatban is volt sok ilyen megtapasztalásom. Képzeld el, azt szoktam mondani, hogy amit nem mondasz ki, nem kell oda menni ahhoz az illetőhöz, mert nem ő rá tartozik ez. Ezek a te gondolataid, ezeket neked kell valamit csinálni vele. Ugye a bölcsesség azt mondja, hogy amit nem mondhatsz ki, azt nem kell megteremteni, azt a gondolatot. Tehát az kész, ennyi. És akkor nincs vele dolgod. De ha már megteremtetted azt a gondolatot, a gondolat egyenlő információ. És ezt az információt neked a kommunikációban kéne kimondani, és ezt nem teszed, akkor biztos, hogy itt blokkolsz. Na most, erre én azt szoktam mondani, hogy tessék kimenni a WC-re, és akkor akár a WC kefének, vagy a barátnődnek is elpanaszolhatod maga azt a problémádat, amit nem beszéltél ki. Az a lényeg, hogy te ezt az energiát, amit visszatartasz, ezt engedd el, add ki. És akkor megszűnik ez a probléma. Az jutott most eszembe a problémák kibeszéléséről, vagy ki nem beszéléséről, hogy a nők azért szeretik ezt egymással megbeszélni. Nagyon. És szerintem ez egy tök jól működő dolog, abszolút, és ez igen. Hiányzik is a férfi körökben, meg barátságokból, hogy ennyire mélyen, bár biztosan vannak ilyen megbeszélések, de a nők valahogy még egy idegennel is sokkal könnyebben meg tudják osztani a gondolataikat, vagy érzéseiket. És a nőkről meg az jutott eszembe, hogy milyen nagyon szomorúan tapasztalom, hogy a 40-es, 50-es nők milyen nagy bajban vannak fizikailag is, meg érzelmileg is. Leterheltség, rengeteg fizikai elváltozás, nőgyógyászati problémák, a meddőség és így tovább. Ha most Brünnhildára nézek,
hol van a női szerveknek a zónája, illetve hogyan lehet rajta megmutatni a jellegzetes elakadásokat, ha nőgyógyászati panaszok vannak jelen? Hát ugye az arcon is vannak úgynevezett reflexzóna területek, ez itt ezen a környéken van, de nem akarok erről részletesen beszélni, mert akkor elkezdik az emberek egymást nézegetni. És ez nagy rutin kell, illetve ezek megjelennek máshol is tünetként. Tehát én, amikor ilyen irányú információhoz akartam jutni, akkor ezt több helyről megnéztem, tehát nem csak egy helyen. És hogyha mindenhol ugyanazt látom, ez már tapasztalat. Mármint egy adott emberen. Igen, ugyanazon az emberen, akkor szoktam megkérdezni, vagy belekérdezni abba, és hogy hát azzal mi a helyzet, azzal a területtel. De mondjuk, hogy először találkozol mondjuk egy nővel, egy klienssel, most vegyük azt, hogy még igen. Nem kezeled, de mondjuk, hogy azért egy picit te mindig kezelsz. Jó, hogy már nem mennek hozzád a kliensek, de azért egy picit még mindig kezelsz. Találkozol valakivel. Mit nézel meg rajta először? Honnan jönnek az első jelek ebbe a tudástárba hozzá? Hát az arcát nézem meg először. A szemeit nézem meg először. De már ezelőtt érzem a kisugárzását. Az már elárulja az ő, hogy milyen, hogy egy pozitív személyiség, vagy negatív személyiség. Mer-e a szememben nézni? Elkapja-e a szemét? Tehát az arc mimika már nagyon sokat elárul. Aztán megnézem a testét. Megnézem a járását. Ez nem úgy történik, hogy most tessék itt sétálgatni, hanem amíg én őt bekísértem a rendelőmbe, mindig magam mellé engedtem, arra tessék, és akkor néztem a járását. A járás rengeteget elárul. Egy picit visszatérve a nőgyógyászati problémákra, igen? Mit tapasztaltál? Mi van ennek a hátterében? Nyilván két nő sem egyforma, tehát, hogy minden embernél más és igen. más, de milyen mintákat tapasztaltál? Például nagyon sok nőnél van petefészekgyulladás, nagyon sok nőnél van kismedencei energetikai zavar, nagyon sokan küzdködnek azért, hogy legyen kisbabájuk, szexuális zavarok, és így tovább. Állj le, mert már ez több órás beszélgetés lenne. Például volt egy olyan kolléganőm, akinek folyamatosan petefészekgyulladása volt. És egyszer mentem hozzá, és látom ül a fotelbe, és ott a laptop az ölébe. És kérdezem tőle, te mondtam, mindig így dolgozol? Azt mondja, igen, így nagyon kényelmes. Mondom, tudod-e, hogy ennek a laptopnak is van elektromágneses kisugárzása? Hát, és akkor pont én régen dolgoztam radiesztétaként, és vannak műszereim, amivel ezeket lehet mérni. És kemény sugárzása van. Folyamatos gyulladást okozott neki a laptop az ölében. Nem szabad. Tehát energetikailag is okozhat problémát. Aztán érzelmileg ugye, hát legyünk őszinték, hogy a hölgyek sokkal érzékenyebbek, most átlagról beszélünk, mint a férfiak. És amikor egy nő nem boldog egy kapcsolatban, akkor biztos, hogy a 2. csakráját is blokkolni fogja. Az a szakrális csakra, vagy hát a medencének a nemi szervek energiaellátója. És hát ha energetikailag blokkolt, akkor ott sok minden nem fog létrejönni. Az érzelmek rendkívül fontosak. Tehát, ha most konkrétan akarok fogalmazni, akkor az a hölgy, aki nem boldog a párjával, és mondjuk egy szexuális aktusba kezdenek bele, az szinte biztos, hogy az a hölgy nem fog, hogy mondják ezt szépen, a hüvelye nem fog benedvesedni. És akkor, hogyha ennek ellenére mégis megtörténik az aktus, akkor a hüvelynyálkahártyája sérülni fog. És innen már egy lépés csak az, hogy jönnek a baktériumok, és akkor lesz egy gyulladás, ott lesz egy folyása, mert ugye az immunrendszer rögtön elkezd dolgozni. Aztán elmegy a nőgyógyászhoz, kap előbb egy gyenge kuppot, az se segít, kap egy erősebb kuppot, az meg már egy antibiotikum, ami még jobban tönkreteszi a hüvelynek a flóráját. Tehát itt kezdődnek, így indulnak be a nagy bajok. De ugyanez lehet tulajdonképpen érzelmi alapokon, hogy blokkolja azt a területet, energetikailag alul fog működni, és ha ott energetikailag
nem jó az immunitás, akkor egy felfázással indulhat egy nagy baj. Például sok minden. Tényleg hatalmas téma ez, és rettenetesen sokfelé lehetne még innen tovább menni, viszont a beszélgetés elején említettem a szervpulzálást. Miről van szó? Igen. Tehát van a holisztik pulzingnak, amit úgy hívunk itt, hogy lélekmasszázs, van 3 blokkja. A harmadik blokk után ugye van háton fekvő pozícióba kezelünk, oldalt fekvő pozícióba, hason fekvő pozícióba. Amikor valaki ezt mind a 3-at megtanulta, elsajátította, utána eljön, megnézem, és akkor ugye ezt hívjuk vizsgálnak, csak hát sokan nem szeretik ezt, és akkor kapja az áldásomat az oklevelemmel együtt, és akkor ő jöhet tovább tanulni, ha szeretne. A következő szintje a holisztik pulzingnak, ennek az irányzatnak, az pedig a szervpulzálás. Tehát amikor egy alapkezelés végén ez már bőrön történik, tehát ezt a területet a szeméremcsonttól a bordákig szabaddá kell tenni, illetve hát a mell fölötti részt is, mert a tüdőt is kezeljük, a alsó részét, felső részét is. Ilyenkor az összes szervet, ami itt található, harmonizáljuk energetikailag, illetve hát érzelmi programozás is van, kezeljük. A kínai filozófiából kiindulva, ha egy szerv alul működik, vagy rosszul működik, az kihat az összes többi szervünkre is. Csak még nem okoz tünetet, de energetikailag már zavart okoz. Valójában erről szól a szervpulzálás, egy energetikai egyensúly létrehozása az összes szerv között, illetve ennek a technikának a végén egy haramasszázsal zárjuk le. Ez mit jelent? Az egy energetikai masszázs, ami a köldök mellől indul, és egy körkörös masszázs, nem egy mély masszázs, ez energetikai masszázs. Gyakorlatilag ugye a harát energetizáljuk, a hasi erőközpontunkat aktiváljuk, és ez nagyon erős hatással van az egész testre. Egyébként a hasi erőközpont mit jelent? Én ezzel a kifejezéssel a sámán kultúrában találkoztam. A harát hívják, tehát a köldököt hívják a hasi erőközpontnak. És mi a célja ennek, vagy mi a feladata ennek a központnak? Hát ez megint nagyon messziről kell indulni. Amikor a magzat ugye elkezd fejlődni, hát a köldökzsinór az, ami viszonylag a legelején már kifejlődik, azon keresztül kapja a magzat a táplálékot, meg mindent az anyukától. Aztán megszületik, és akkor ugye ezt elvágják, ezt a zsinort, és hát aztán ott marad. Szóval energetikailag, illetve vérellátás szempontjából is nagyon fontos. De ugye ez nem szűnik meg aztán a köldökcsomon belül, ugyanúgy ez működik minden. Ezért nagyon fontos a hasi erőközpontunk. Ugye a japánoknál van ugye a harakiri, igen. Tehát amikor ezt átvágják, és akkor annyi az biztos, azt már nem lehet megmenteni azt az embert. A szervpulzálás folyamata egyébként egy meghatározott sorrendben történik? Van ennek az igen. Ugyanúgy, ahogy a lélekmasszázsnak és a fogásai követik egymást sorba, ugye ott is mindegyik pozíciónál, mindegyik fogásnál egy nagyon fontos energetikai területet, akupresszúrás, vagy hát akupunktúrás pontokat stimulálunk. Az is hat az egész energiarendszerünkre. Ugyanez megvan a szervpulzálásnál is, tehát ott is vannak szervpárok, és akkor ezeket figyelembe vesszük. Nagyjából mennyi időt vesz igénybe egy szervpulzálásos folyamat? Tehát, hogyha valaki terapeutaként klienssel dolgozik? Hát nézd, ugye először is van az alapkezelés, és ahhoz jön hozzá még a szervpulzálás, hát az egy 15-20 perc. Tehát ugye 1,5 óra az alapkezelés, ugye? Hát az 50-60 perc. Úgy általában. Persze nem lehet, ugye ezt szoktam kérdezni, ha megkérdezik, hogy mennyi idő. Hát egy tortához mennyi cukor kell, ugye? Ez nagyon nem mindegy, hogy milyen torta, és így tovább. Ez ugyanaz, tehát minden ember más. Gyakorlatilag, amikor már valaki terapeutaként vagy
vagy úgy végzi a kezelést, hogy segítő szándékkal már, ott ő neki már nagyon jól kell érzékelnie. Vannak fogások, hogy mondok tanfolyamokon is, hogy ez kb. 1 perces fogás. Vagy ezt ki lehet tartani hosszabban, 5-6 percre. De ha én egy 1 perces fogásnál vagyok, amire azt mondjuk, és én pont ott piszkáltam meg egy illetően a babámnak, vagy a kezelt személynek, ott piszkáltam meg egy blokkját, azt én érzem, és akkor én kitartom ott a fogást hosszabban, és akkor kiderül, hogy vagy lesz egy blokk kitörés, vagy szépen egy ilyen kisebb, simább dolog, és akkor újra elmegy. Lehet látni az embereken ezt, abszolút érezni is lehet energetikailag. Nézd, amikor valaki lefekszik, általában mellkasból lélegzik. Ugye, és ha be is csukja a szemét, rápillantok a szemére, elkezd rezegni a szemhéja. Hát akkor még nagyon itt van, figyel teljesen. Aztán elkezdem csinálni a kezelést, és szépen elkezd lazulni, akkor rápillantok a szemére, már nem rezeg a szemhéja. Sőt, közben látom, hogy a mellkasi légzés átment egy egyenletes hasi légzésbe. Na, akkor már tudom, hogy ő már egy mélyebb tudatszinten van. És ha egy blokkot megpiszkálunk, ami komolyabb dolog, akkor biztos, hogy ez a hasi légzés átmegy élénk mellkasiba. Sőt, ez a szemén is látszik már előtte. Ugye, mint azt hiszem a REM-fázisnál van az, amikor a szemgolyók így mozognak, én ezt mozizásnak hívom. Olyankor már valami pereg ott a filmből, a tudatalattiból, már valami följött, és olyankor lehet várni valamilyen következményt. Hát bonyolult ez, de végül is nem annyira, de hát kell a rutin, a gyakorlat hozzá, igen. A beszélgetésünk vége felé visszatérnék ehhez a babához, mert hogy azon gondolkodtam, hogy vajon lehetséges-e, hogy otthon egy bizonyos arcmasszázsal, vagy fejmasszázsal, még ha nem is vagyunk terapeuták, magunknak is tudunk-e segíteni? Lehetségesnek tartod-e ezt? Abszolút, sőt, Kínában ez egy bevett dolog, de nem csak Kínában, Peruban is, tehát azok az emberek, akik hisznek, foglalkoznak ilyen dolgokkal, én magam is, hát ha nem is minden reggel, ébredés után, nem meg szoktam masszírozni a fejemet, az arcomat, a fülemet, a nyakamat, tehát már lehet hatni. Azt mondja a kínai Sárga császár belgyógyászati könyve, hogy a fej a test fővárosa. Valóban, mivel hogy az összes meridián, az összes erőközpont megtalálható a fejen. A fejről lehet az egész testre hatni. Ezért nagyon jó a fejmasszázs. Tehát nem kell ezt tudományosan csinálni, tanulni, elég, hogyha figyelsz magadra, hogy mi esik jól. Mutatnál esetleg olyan pontokat, amire azt mondod, hogy ez például ennél vagy annál a tünetnél, rossz közérzetnél, egyebeknél hasznos lehet, ha tudjuk vagy masszírozzuk? Az összes blokk rossz közérzetet okozhat, inkább magam mutatom meg, jó? Jó. Jobban látszik, ugye? Tehát, hogyha én az arcomat megmasszírozom, az egy ilyen egyszerű dolog, a szemöldököt meg kell masszírozni. Ugye itt van középen, van a úgyholyag meridián, aztán a 3-as melegítő is itt van, aztán itt kívül, itt ugye az epeolyag meridián itt tered, tehát ezt is megmasszírozgatom. Van egy olyan úgynevezett látásjavító szemtorna is, amikor így masszírozzák a szem fölött, a szemöldököt, illetve a szem alatt. Hát itt meg a gyomormeridián itt indul, itt a gyomor 1-es. És akkor ezt is megmasszírozom a epeolyag 1-est. Az is itt van, ez nagyon jól esik. Aztán megmasszírozom az arcomat. Megmasszírozom az ajkaim körül, ugye? Vastagbél, ékonybél. Ha most szerv kapcsolatot nézünk. Aztán megmasszírozom a fülemet. Így, ahogy jól esik. Jól esik, kicsit bele is lehet így nyúlni, bátran, nyugodtan. Ártani nem lehet vele. Kövesd az érzésedet, mi esik jól. Egyszer már most elkezdtem bizseregni tetőtől talpig, ennyitől. Tehát az energiarendszer beindul, aztán ilyet is szoktam. Aztán ha az ember fázik, akkor így ketté nyitod a 4 darab ujjadat, fül előtt, fül mögött. Itt van a 3-as melegítő, a 3-as melegítőt stimulálom. Ugye a 3-as melegítő a testnek a termosztátja. Aktiválom, ez azt jelenti, hogy ő pedig fokozza az ATP égetést, tehát hőtermelést fokoz. Tehát
valószínűleg ki fogsz melegedni, próbáld ki. Aztán lehet a hajas fejbőrt, ugye? Így, mint nekem nincs, ugye, tehát itt könnyebb, de a hajas, tehát akinek van haja is, vagy sok haja is, simán meg lehet így hátrafele is, így, mindenhova. Próbáljátok ki magatoknak. Nagyon jól esik. Teljesen föl tud az ember. Vagy ha voltál fodrásznál, és megmosták a hajadat, egy jó hajmosó, az így jól megdörzsöli a fejbőlt, hajas fejbőlt. Az is abszolút aktiválja. Nyakon is lehet ilyeneket csinálni. Hátul is, elől is. Aztán a kézen is, ugye, mindenféle dolgok. Nagyon egyszerűek ezek. Hát van a dr. Őri Ajándok hozta be Magyarországra a Meridian tornát, ugye? Ott is mindent végig ütögetjük a testünket. Hát összesen van 360 000 pont a testen. Van mit aktiválni. Most, hogy említetted Őri Ajándokot, jutott eszembe, hogy te egyébként oktatod az akupresszúrás meridián masszást is, és hát tibeti fejmasszást is, amit legutóbb én is megtapasztalhattam, és egészen csodálatos. Most nem tudunk ezekről beszélni, de azt remélem, hogy majd folytatjuk ezt a beszélgetést, és abban is reménykedem, hogy Brünnhilda akkor is részt vesz majd ezen a beszélgetésen, vagy majd meglátjuk, lehet, hogy akkor egészen más szemléltető eszköz lesz majd itt veled. A tibeti fejmasszázshoz én vásároltam, és azt is megrajzoltam egy ilyen babafejet. Egy kopasz babafejet, arra nagyon jól rá tudtam, ugye itt nem tudtam a haj miatt rárajzolni a meridiánokat, és azt javasolnám mondjuk egy ilyen beszélgetéshez, ahol a tibeti fejmasszást is firtatni fogjuk egy kicsit. Nagyon jó dolog, az rendkívül jól lazít. De hát, ha te tanultad, ugye, akkor ezt megtapasztaltad, szinte mindenki belealszik a tibeti fejmasszázsban. Nagyon-nagyon hatásos és jó dolog. Feri, nagyon köszönöm, hogy találkozhattunk. Most csak egy ilyen kis rövid időre, de nagyon sok hasznos információ. Én köszönöm a lehetőséget, és mindig szívesen jövök hozzád, illetve én egy ilyen megszállott hirdetője vagyok ezeknek a dolgoknak, és igyekszem minél több információt átadni az embereknek, hogy tudjanak magukon segíteni. Mert ugye mindenki magát betegíti meg, és alapvetően csak ő tudja magát meggyógyítani. Ezért én szoktam is mindig mondani, én soha senkit nem gyógyítottam meg, viszont sok embernek tudtam segíteni abba, hogy meggyógyítsa magát, ezt egy kicsit támogatni, és akkor így jön létre az egészség újra. Köszönöm neked még. Köszönöm szépen, én is, szervusz. A Figyelj Magadra podcast vendége volt Schneider Ferenc reflexológus természetgyógyász, a Holistic Pulsing magyarországi meghonosítója, oktatója. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok. Remélem legközelebb is találkozunk. Sziasztok! A Figyelj Magadra podcast adását láttad. Remélem velem tartasz a következő beszélgetésnél is. További tartalmakért kövesd be a Figyelj Magadra weboldalát, Insta és TikTok oldalát is.